Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és Urunktól, a Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassuk meg, kedves testvérek, Istenek szent igéjét, amint megírva találjuk Jeremiás próféta könyvében az első fejezet negyedik versétől a következőképpen. Így szólt hozzám az Úr igéje. Mielőtt megformáltalak az anyamékben, már ismertelek, és mielőtt a világra jöttél, megszenteltelek, népek prófétájává tettelek. De én ezt válaszoltam. Ó, Uram, Uram, hiszen nem értek a beszédhez, mert fiatal vagyok. Az Úr azonban ezt mondta nekem, ne mondd, hogy fiatal vagy, hanem menj, ahova csak küldelek, és hirdesd, amit csak parancsolok. Ne félj tőlük, mert én veled leszek, és megmentelek. Így szólt az Úr. Azután kinyújtotta a kezét az Úr, megérintette a számat, és ezt mondta nekem az Úr, én most a szádba adom igéimet. Lásd, én a mai napon népek és országok fölé rendellek, hogy gyomlálj és írts, pusztíts és rombolj, építs és plántálj. Ez Isten igéje. Krisztusban szeretett drága testvérek, aki készült erre a mai istentiszteletre és megnézte az útmutatóban a kijelölt igéket, az tudja, hogy megcseréltük a lekciót. Az oltár előtt az ambóról elhangzó ige lett volna az igehirdetési alapige, és ez a Jeremiási ige csak lekcióként kellett volna, hogy elhangozzon. Hogy miért kellett ennek most így történnie, az majd talán kiderül az igehirdetés során. Minden esetre ez az ige szakasz Jeremiás elhívásának a története, 2500 évvel ezelőtti történet áll most itt előttünk. Egy sor érdekes kérdést vet föl ez az ige. Egy próféta elhívásának a története, egy könyv keletkezésének a története mindig érdekes. Mi az, ami motivál embereket arra, hogy valamit leírjanak, valamit átadjanak az utókornak, és aztán egyáltalán hitelesnek fogadhatjuk-e ezt el? Milyen üzenete van a mi számunkra? Kiktől vesszük át az Isten igéjét és üzenetét? Kik voltak ezek a proféták, apostolok, Istenek, ezek a választott emberei? Mit mondtak? Miért fontos ez nekünk? És higgyünk-e nekik? És kik lehetnek Isten választott emberei ma? Van-e felhatalmazásom Istentől arra, hogy az ő nevében beszéljek egyáltalán, de följöjjek a szószékre, és innen Isten nevében beleszóljak, ha közvetetten is, emberek életébe? Ez nagyon fontos kérdés, és úgy gondolom, hogy ezt a gyülekezetnek joga és kötelessége is számon kérni. Valahogy úgy vagyunk ezzel, hogy úgy kell lennünk ezzel, mint... Ugye figyelmeztetnek bennünket, hogyha főleg időseket szoktak ugye szélhámosok megkeresni valamiféle hivatalos hatóságnak a nevében, és azt mondják, hogy tessék kérni az igazolványt. Vagy hogyha egy rendőr igazoltat bennünket, akkor elvileg mi is igazoltathatjuk a rendőrt. És mondhatjuk azt, hogy jó, az, hogy rendőr ruhában van, az egy dolog, de mutassa meg az igazolványát. Hogy tényleg jogosan jár el. Most ilyen igazolványt kellene tulajdonképpen kérni, ilyen igazolást, a lelkésztől, az Isten szolgájától. És hát nyilvánvalóan ez nem feltétlenül egy papíron van, mert meg tudom mutatni a lelkészi oklevelemet esetleg, ha valakinek erre szüksége van, tényleg, hogy nem csak úgy bejöttem valahogy ide a templomba, de azt hiszem, hogy itt sokkal többről van szó arról, hogy az élet, az egész élet folytatás kell, hogy hitelesítse. Ugye szokták mondani kicsit viccesen, és hát bizony kicsit kritikusan is lelkészekről, hogy hétközben láthatatlan, hétvégén már az istentisztelete pedig érthetetlen. Hát ez így van, hogyha a gyülekezet és a lelkész között nincs meg a folyamatos kapcsolat, akkor ez teszi hitelteleni a szolgálatát. Mert fölmegy a szószékre, és nagyon szépen elmondja a prédikációt, csak éppen a gyülekezet nem érti, mert nincs a lelkész velük ugye a hét folyamán. És kedves testvéreim, ma három dolgot szeretnék röviden elmondani, közben nézem az órát is. Az első az, hogy hogyan készül a proféta, hogyan készül az Isten szolgája, hogyan lesz valaki apostollá lelkészé. A második, hogy
szeretnék egy személyes kis vallomást bele csempészni most a prédikációba, engedtessék ez most meg nekem. Harmadrészt pedig arról szólna az ige üzenete, hogy mi közünk ehhez nekünk, mint ige hallgatóknak. Valójában én azt hiszem, hogy ez az ige legalább annyira szól nekünk, bármelyikünknek, a legkisebbnek és a legidősebbnek, mint annak idején szólt Jeremiásnak. Tehát a küldetés az mindenkire érvényes. Hogyan lesz valaki prófétává? Hogyan leszel te Isten kezében eszköz végül is? Erre kell kifuttatnunk a mondani valót. Sokan azt mondják, hogy hát ez is olyan szakma, mint a többi. Igen, is meg nem is. Valóban vannak szakmai dolgok, amiket meg lehet, meg kell tanulni. És hát vannak, akik ezzel vissza is élnek, a lapokban hallottam, hogy vannak olyan szónokok, akik fölvállalják a különféle szertartásokat, mondjuk temetéseket, és amikor a család jelzi, hogy mondjuk ez evangélikus vagy református szertartás, igen, azt is tudunk, mindent tudnak. Csak annyi a különbség, hogy mondjuk nem veszi föl a Luther kabátot, mert ezt nem teheti, de ő mindenkinek meg tudja tenni szolgáltatás címén ezt a bármilyen szertartást. Ilyen értelemben valóban meg lehet tanulni, és mégis tudjuk, hogy ez nem az. Mégis tudjuk, hogy az nem lelkészi szolgálat, nem Istentől jövő. A másik, hogy szokták mondani, hogy ez is egy, tulajdonképpen csak egy megélhetési formát, valaki így keresi a kenyerét, ez is igaz, meg nem. Igen is, meg nem is. Mert lehet főállásban végezni, és lehet mellékállásban végezni, de nem ettől függ, hogy valaki valóban Isten embere-e vagy nem. Lehet, hogy valaki csak egy tisztességes vagy tisztességtelen szolgáltató. Attól, hogy valaki elvégzi a teológiát, hogy a püspök ordinálja föl, szenteli, hogy a gyülekezet, valamelyik gyülekezet meghívja őt, és az esperes beiktatja, még egyáltalán nem biztos, hogy Isten ezt a szemét a saját szolgájának, saját küldöttének fogadja el. Annak idején kórházban dolgozva feltűnt nekem, hogy egy nagyon híres, neves professzornak a fia is ott dolgozott a kórházban. Ennek a professzornak a neve az fogalom volt a gyógyászatban, viszont a fia feltűnt nekem egy idő után, mindig csak olyan másodasszisztensi szerepet kapott. Soha nem végzett egyetlen egy műtétet egyedül, pedig már egy idősebb ember volt ő is. És amikor ezt megkérdeztem, akkor azt mondták, hogy hát igen. Attól, hogy viseli azt a nevet, amelyik fogalom az orvostudományban, attól ő még nem az. Attól, hogy elvégezte az egyetemet, diplomát szerzett, attól ő még nem igazán lehetett olyan orvos, akit odaengedtek az embereknek a nagy problémájában, életbevágó problémája megoldására. Tehát az, hogy valakinek formálisan megvannak megvan a háttere ahhoz, hogy szolgálatot végezzen, az nem jelenti azt, hogy őt Isten is elküldi, elhívja és a szolgálatban megerősíti. Pál apostol ezt így fogalmazza meg, nem azé, aki fut, sem azé, aki akarja, hanem egyedül a könyörülő Istené. És ez a mondat a nagy apostol szájából mindnyájunkat alázatra int, amikor fölmegyünk a szószékre. Ezért az ordinálás, vagy lelkésziktatás, vagy egyszerűen a konfirmáció alkalmával, amikor gyermekeink vallják meg a hitüket, akkor van egy ilyen szöveg a liturgiában, testvérek, hívjuk segítségül Isten szent lelkét, hogy ő maga hívja el, és ő maga erősítse meg ezt a testvérünket a szolgálatban, illetve a konfirmandust a hitében. És elénekeljük a Jövel Szentlélek Úristen kezdetű éneket. Tehát nagyon szeretném aláhúzni, hogy senki sem szólhat a maga nevében. Ahogy Péter apostol mondja, hogy egyetlen egy profécia sem származhat önkényesen, csak az Isten szent lelke által. A másik, amit el kell mondani, hogy egy proféta azért nem könnyen születik meg. Isten választott emberei általában rukkapálnak, tiltakoznak, menekülnek, ellenállnak. Nem szívesen viszik vására a bőrüket, mert az Isten igéjét hirdetni, ez egy veszélyes üzem. Mert az Isten igéjét valóban komolyan hirdetni, profétai módon hirdetni, az bizony embereket sért, önmagát, az ige hirdetőt is mérlegre teszi,
és hát bizony felelősségre vonhatóvá teszi. Mózes így tiltakozik, amikor Isten őt megszólítja, nehéz ajkú vagyok, nem akarok menni, nem vagyok képes, engem ne küldjél. Gedeon elmondja, hogy uram, hát engem akarsz küldeni Izrael megszabadítására? Hát én vagyok a legkisebb a családban, hát hogy jövök én ehhez? Jónás kifejezetten ellenkező irányba megy, abszolút nem akarja elvállalni a küldetést. Ámosz tulajdonképpen eredetileg nem proféta, hanem egy paraszt ember, aki fügét termeszt, barmokat nevel, ahogy ő magáról elmondja, de egyszer az Úristen megszólítja őt, és ezt mondja magáról, ha az oroszlán ordít, ki ne félne, ha az Úr szól, ki ne profétálna. Ezek a mondatok sejtetik, hogy azért nem volt könnyű ebbe az igába belehajtani a fejét. Sejtetik, hogy itt azért volt neki egy kis vitája az Úristennel, és egyfajta megfélemlítéssel vette őt rá az Úristen, valami belső tűzként és kényszerként. Így végzi aztán a szolgálatát, mégis bátran és hűséggel. Ézsaiás, ott abban a látomásában, az elhívásakor azt mondja, jaj, nekem elvesztem. Abszolút nem érzi magát alkalmasnak, csak akkor, amikor az Úristen megérinti az ajkát. És itt van Jeremiás, aki élhetett volna egy boldog papi életet, hiszen ő pap volt, az anátóti pap kolóniának a tagja, nem messze Jeruzsálemtől, már talán a felmenő is, azok voltak, papok voltak, és ez teljesen természetes volt. Apáról fiúra szállt ez a hivatás. És most az Isten megszólítja őt. És azt mondja, hogy én prófétának hívlak el téged. Így szólt hozzám az Úr igéje. Mielőtt megformáltalak az anyamégben, már ismertelek. És mielőtt a világra jöttél, megszenteltelek. Népek prófétájává tettelek. És testvéreim, itt szeretnék kilépni most tulajdonképpen a történet kereteiből, és elmondani, hogy ez a mondat, ez mindnyájunkra vonatkozik. Van benne egy rész, egy változó rész, amely mindenkire egyénileg töltendő ki. Ebben a mondatban, hogy mielőtt megformáltalak az anyamégben, már ismertelek, és mielőtt a világra jöttél, megszenteltelek, népek profétájává tettelek. Ez a változó rész, ez Jeremiásra vonatkozik. De ezen a helyen kinek-kinek a maga nevében kell beírnia, vagy hallania a saját küldetését. Mindenkire vonatkozik az, hogy Isten mielőtt megszülettünk volna az anyamékben, ismert bennünket. Mindnyájukra vonatkozik az, hogy bennünket nem valamiféle céltalansággal, valami általános terv szerint formált az Úristen, hanem egy konkrét küldetést akar ránk bízni. És megkérdezem, kedves testvérem, tudod már, hogy mire teremtett az Isten? Eljött-e az életedben az a döntés, amikor határozottan eldöntötted, vagy talán folyamatosan alakult, hogy igen, engem az Úristen erre teremtett. Ez az én küldetésem. Jeremiás bele született a papságba, de nem volt Isten elhívott prófétája. Nem is akart az lenni. Jó volt neki az a biztos egzisztencia, hogy nem kellett egészen az elejéről kezdeni, mert az apjától átvette a kellő előírásokat, szinte az anyatejjel szívta magába a papi szolgálatot. Volt neki egy papi életpálya modellje, ahogy mondják ma modern szóval élve, úgyhogy megvolt neki a jövő, és ebbe szól bele az Isten. És azt mondja, hogy én nekem más tervem van veled. Én nem egy ilyen általánosan kitöltött adatlapot nyújtok eléd, arról neked van egy bizonyos rovatod, amit neked kell kitöltened, és egy szolgálatod, amit betöltened. És itt van a helye most személyes vallomásomnak. Nagyon hasonlítok Jeremiásra, nem külsőre, hanem bizonyos egyéb vonatkozásban, hiszen én is papi családban születtem. Amikor fölcseperedtem, akármerre néztem, jobbra, balra, fölülre, alulra, mindenütt Luther kabátos lelkészeket láttam. Ilyen rokonok vettek körül, nem tudom én hány generációra visszamenőleg, és most már mondhatom, hogy a lemenők között is többen vannak.
Nos, ezek után én predestinálva voltam, bár ez ugye református szakkifejezés, predestinálva voltam evangélikusként a papi szolgálatra, gondolhatná valaki. Annál is inkább, mert a konfirmációban olyan elhívást kaptam, én úgy átéltem a konfirmációi fölkészítést édesapámnak a nyomán, hogy elhatároztam, hogy én lelkész leszek. Annál is inkább, mert a gyülekezetem, a nagytartsai gyülekezet is súlykolta ezt belém, úgyhogy a nénik mondták azt, hogy e fiúból pap lesz akárki meglássa, Arany János után szabadon, és én ezt el is hittem. És én 14 évesen édesapám megbízatásával már vasárnapi iskolát vezettem. Alig néhány évvel fiatalabbaknak tartottam gyermekbibliakört. Nos hát, ezek után én belőlem anátóti pap lehetett volna, olyan szépen ki volt ez tervezve, úgy gondoltam az Istennél. Aztán történt egy és más. Én fölkerültem a gimnáziumba, ahol természettudományokkal ismerkedtem meg, és rájöttem, hogy a teológián kívül van még más is, például evolúciós elmélet, én nekem nagyon tetszett. Aztán még egy nagy probléma történt, hogy János bátyám, aki most még nincs itt, mert szolgálatát végzi, az erzsébeti gyülekezetben ő beiratkozott a teológiára. Hát az Agrár Egyetemre készült, és aznap, amikor az Agrár Egyetemre indultak volna a felvételére, édesapámmal elolvasták az útmutatót, és az volt benne, hogy egész életére az Úrnak legyen szentelve. Sámuel elhívása, és a János bátyám másik neve a Sámuel, Sámuel, ugye meghallgatott az Isten. Azt mondták, hogy hát akkor nem az Agrár Egyetemre megy, hanem a teológiára. Na, ezek után én azt mondtam, hogy akkor nekem ott nincs helyem. Egyrészt, tehát sok minden formálja ugye az embernek az életét, és hát úgy gondoltam, hogy én orvos leszek. És nagyon tetszett nekem ez a hivatás, szakmailag is, sose féltem a vértől, belenéztem az állatok belsejébe is, otthon a családi körben, én voltam az orvoshajlamú családtag, és hát elindultam az orvosi egyetem felé. Csak hát aztán jöttek a kudarcok. Lelkileg nagyon mély pontra kerültem. Az érettségi után megpróbáltam kétszer az orvosi egyetemet, kétszer kaptam elutasítást helyhiány miatt, és ekkor, amikor sok más olyan kudarc miatt, amit most nem akarok itt elmondani, az életemnek problémái miatt, 10-20 évesen Minden este, amikor már leoltottuk a villant a családban, és aludtunk, alvásra készültünk, én könnyesen imádkoztam, és mindig elmondtam ezt a mondatot Jeremiás próféta könyvéből, gyógyíts meg, Uram, hogy meggyógyuljak, szabadíts meg, hogy megszabaduljak. Egy 10 éves gyereknek ez volt az élete problémája, hogy betegnek éreztem magam, és fogolynak éreztem magam. Szabadulni akartam. 1972-ben egy rákos beteg asszonyt látogattunk meg, 50 év körüli volt, és súlyosan szenvedett, néhány nappal később meg is halt. De addig még élnie kellett, hogy én lássam az ő szemében a tüzet, lássam az ő szemében nem a láznak, hanem a hitnek és a szeretetnek a tüzét, és arról beszélt, hogy az ő élete milyen boldog. Hogy ő tudja, hogy meg vannak számálva a percei, de ő tudja, hogy hova megy. És akkor én, a kiábrándult fiatal, azt mondtam, hogy ha van ilyen, akkor nekem ez kell. Akkor én ezt szeretném elérni. És akkor elhatároztam, hogy történjen akármi, én kimondom azt, hogy én megtérek. Nem történt semmi. Megtértem, onnantól kezdve úgy próbáltam élni, mint aki megtért, mint aki hisz. 2 évig kellett várnom, hogy az Isten elhívjon. Ez a 2 sikertelen orvosi felvétel. Az első az nagyon rosszul esett, a második az csodálatos megkönnyebbülés volt. Amikor másodszor olvastam a levelet, hogy helyhiány miatt elutasítjuk, akkor kiszakadt belőlem egy mondat, máig is emlékszem, szinte hallom a hangomat. Hát akkor megyek a teológiára. Nem úgy, hogy ha ló nincs, akkor szamár is jó, hanem úgy, hogy Uram Istenem, de jó, hogy végre ezt a terhet, amit eddig nyűglődve hordoztam, most letehetem. És akkor került elém még egy textus,
egy kis éneket is írtam rá, az ifjúságunk tagjai, az egykor ifjúságom tagjai még emlékeznek talán rá, Jeremiásnak erről a mondatáról, vagy Istennek erről a mondatáról, nem mondd azt, hogy fiatal vagyok, nem mondd, hogy fiatal vagy, hanem menj, ahova csak küldelek. Ez az ige ragadott meg, és aztán a szigorlati dolgozatom, ez is Jeremiásból írtam, ezt talán már mondanom sem kell. Nos, ez az én történetem. Még folytathatnám és elmondhatnám 2 órán keresztül, vagy még hosszabban is. Van-e ilyen élettörténete, drága testvére? Mindenkinek van története. Én olyan sok történetet hallottam már emberektől, és próbáltam beleélni magamat. Mindenkinek van egy története. Az élet nem valamiféle ilyen lassú vízfolyás, amelyben unalmasan telnek a napok, aztán legyen már egyszer vége. Nem. Valahol ott kell lennie annak a pillanatnak, amikor megszólít az Úristen, és azt mondja, hogy én téged erre választottalak ki. Kell, hogy legyen. Ahogy mondja szép énekünkben Bodrog Miklós, hogy az Isten nem teremtett minket kószaszélnek. Valamire teremtett. És az Isten szól, elhív, feloldoz a félelemből, megérint, ahogy ebben az elhívási történetben ezt olvassuk. Kinyújtotta az Úr a kezét, megérintette a számat, és ezt mondta nekem az Úr, én most szádba adom igéimet, és lásd, én a mai napon népek és országok fölé rendellek, hogy gyomlálj és írts, pusztíts és rombolj, építs és plántálj. Nagyon súlyos szavak ezek. Biztos, hogy ezek rám vonatkoznak? Pusztíts, írts, rombolj, építs, plántálj. Hogy valakire az Úr egy országot, vagy egy gyülekezetet, vagy egy családot bíz, vagy még ennél is kisebbet, vagy kevesebbet, az teljesen mindegy. Lehet, hogy valakinek az az élete küldetése, hogy beteg gyermekét gondozza. Ismerek egy olyan, megint csak egy orvos ismerősömet, hadd említsem, aki azért nem nősült meg, hogy a beteg édesanyját, idős édesanyját 90 év fölöttig is elgondozza. És a főorvos úr a becses kezeivel mosta az édesanyja szennyesét, és naponta oda tette elé az ételt. Ő neki ez volt a küldetése. Erre kapott elhívást, és tudom, hogy ezt ő hitből tette. Kedves testvéreim, mindenkinek szól ez a mondat is. Én most szádba adom az igéidet. És itt van a kitöltendő rész, hogy gyomlálj és írts, pusztíts és rombolj, építs és plántálj. Konfirmációi vallástételre már hivatkoztam, most hadd hivatkozzak újra. Ugye így hangzik ez. Kérem a Szentlélek világosságát és erejét, hogy a bűn ellen harcoljak. Hát itt van az, hogy írts, gyomlálj, pusztíts, rombolj. Igen, mert a bűn felépítményeit, a bűnnek a sáncait újra és újra le kell rombolni, és azokat a gyommagvakat, amik a lelkünkben gyökeret vernek, újra és újra ki kell tépni, nem lehet kegyelmezni neki. Keményen szól ez az ige. És szól ez szülőknek, kicsi gyerekek életében. Ne mosolyoljunk, és ne mondjuk azt, hogy ó, milyen édesen tud sejpítve káromkodni az a gyerek, és milyen aranyos, amikor a kicsi kis öklével ott ütögeti a dühösen a szüleit. Ó, hát hiszen nem tud még semmi kárt okozni. Igen, akkor kell, ott kell valahol ennek az írtásnak, pusztításnak, rombolásnak megtörténnie, hogy ne növekedjen föl abban az ártatlan kis lélekben. A gonoszság, a gyűlölet magva. És a mondat tovább folytatódik a vallástételben, a szeretetben növekedjek. Na ez a építs és plántálj. Hogy ne csak valahogy úgy önmagamat fölépítsem, hanem legyen kifele áradó értéke, értelme, küldetése az életemnek. Erre teremtett minket az Isten. Lezárom a mondani valómat. 60 év az életben, sok, kevés, nem tudom. Ha a Lukácsi ígét hallom, akkor bizony szorongok, mert akire sokat bíztak, attól sokat várnak. Vajon mennyit bízott rám az Isten, és mennyit teljesítettem belőle? 35 év a szolgálatban, gyülekezetben, családban, sok vagy kevés. Azt kell csak látni, hogy mennyi teljesült belőle. Hogyan valósult meg az Istentől kapott küldetésem?
Annak idején láttuk a képet kis János kollégámmal, esküre emelt kézzel, mondtuk a szöveget, és előtte ugye mi kértük a szentelés igénket a zsidókhoz írt levélből fiatal ifjú titánokként. Mi nem a meghátrálás emberei vagyunk, hogy elveszünk, hanem a hitéi, hogy életet nyerjünk. Nem gondoltuk meg, hogy az Úristen ezt számunk kéri rajtunk. Most már, bár ezzel az igével indultam, és most is azt mondom, hogy nem szabad meghátrálni. Most már egy másik ige kerül előtérbe. Szintén Lukács evangéliumából az Úr Jézus ezt mondja. Azért tehát ti is, ha teljesítették mindazt, amit parancsoltak nektek, mondjátok ezt. Haszontalan szolgák vagyunk, hiszen csak azt tettük, ami a kötelességünk. Amen. Imádkozzunk. Életet adó Isten, szolgálatra elhívó, szolgálatra alkalmassá tevő Isten. Megállunk most színed előtt. Mindenki a maga életének történetével, kudarcainkkal, hiányainkkal. És újra kérjük, erősíts meg minket a szolgálatban. Erősíts meg minket a küldetésben. Hogy azt maradéktalanul elvégezzük. És Krisztus érdeméért megállhassunk színed előtt. Amen.